Jó reggelt kívánok! Madárcsicsergős a reggelünk. Itt van május 5-e, a magyar érettségi napja. Ma írjuk, fog be, még riportot adunk. Itt vannak az emberek, készülnek, mindenki cigizik, mindenki stresszel. Nem tanul senki semmit. Olvassuk a szöveggyűjteményt. Nincs is a kezedben, mit kamuzol. A mai napra elhoztam egy védőszentet, egy szentet. Hinni kell Jézusba, az Istenbe, meg a kereszténységbe. Itt van Szűz Mária. Itt van velünk. Szerintem a mai nap ennyien meg lesz, de mindenképp puszild meg te is. Köszönöm. Szerintem a mai nap hát egy ilyen laza kis nap lesz. A fél 11-es buszomat el szeretném érni haza. Talán elérjük, talán nem, majd kiderül. Isten legyen mindenkivel. Holnap jelentkezünk.